kérdés, hogy hová lettek a férfiak, akkor azt, lehet, hogy nem leszek túl népszerű, de azt mondani, hogy mi nők eltüntettük őket. Ugyanis azt gondolom, hogy ez egy ilyen nagyon rókafogta csuka helyzet, tehát elég bonyolult, de végül is mégiscsak az történt, hogy az elmúlt időszakban, ugye a női egyenjogúság harcában addig nem volt semmi probléma, amíg az volt az alapvetés, hogy szavazhassunk, tanulhassunk, ugyanazért a munkáért, ugyanannyi bért, stb. Aztán szépen lassan megmutattuk, hogy elkormányozzuk Angliát, nem beszélve Németországról, hogy voltunk az űrben, hogy jelöltek voltunk az amerikai elnökválasztáson. Én megmondom őszintén, hogy amikor a női súlyemelés olimpiai döntőjét nézem, akkor mint nő egy kicsit szégyellem magam. Tehát megmutattuk a férfiaknak, hogy mindazt tudjuk, amit ők, és hogyha megfelelő mennyiségű sperma le van fogyasztva, akkor eljött a merlevédett férfiak kora. Tehát, hogy én azt hiszem, hogy mi nők, hát a fagyi visszanyalt. Innentől fogva a férfiak lába alól kiszaladt a talaj. Érthető módon. Azt gondolom, hogy ez az egész női karrier, ami lett, ez a szó valódi és átvitt értelmében egyaránt hát eléggé impotenssé tette a férfiakat, érthető módon.